A dal címe Született szívtörő, mely egy baráti improvizáció alkalmával született meg Megyeri Balázs gitáros barátommal. A nóta egy olyan lányról szól, aki férfi szíveket gyűjt, vadászik a férfiakra, de ebben a dalban találkozik velem, és én megpróbálom őt megváltoztatni, jó útra téríteni, mert hiszem azt, hogy mindenkinek jár egy új esély, és mindenki képes megváltozni jó irányba. Számomra ez egy nagyon megtisztelő dolog, hogy itt lehetek, és olyan előadókkal, énekesekkel léphetek egy színpadra, akiket egy ország tisztel. Ez a 3 perc nem szól többről számomra, csak hogy örömet tudjak okozni az embereknek a dalommal. És ha ez sikerül, akkor nyugodt szívvel mondhatom azt, hogy nyertem. A színpadon Burai Krisztián. Köszönjük szépen, és nézzük, hogyan értékeli a zsűri Krisztián dalát. Elsőként Rákai Filip véleményét szeretnénk hallani. Krisztián, a dalba kerültél, de tegyük hozzá az igazság kedvéért, hogy a Voice fedezett föl, és megmutatta, hogy előadó vagy. A dal pedig bebizonyítja, hogy egy kiváló dalszerző vagy. Ahogy Gundi is elmondta pár perccel ezelőtt, ez a 3. dalod, ami egyébként bekerült a 30-ba. Ez önmagában óriási teljesítmény. Arról nem beszélve, hogy nekem már a Fejér Zoli dala is tetszett, nagyon nem beszélve a Kálai Szandesz András daláról, és ez a dal is, megdobogtatott bennem valamit. Egyetlen egy dolgot vennék észre, és lehet, hogy ebben nincs igazam, ez csak egy szubjektív vélemény, vagy inkább benyomás, mintha picit beleszerettél volna ebbe a dalba, nem adtad oda másnak, magadnak megtartottad, mindent beletettél szerzőként, nekem előadóként egy pici hiányérzetem volt, ennyi, de egyébként gratulálok, és további termékeny évtizedeket. Köszönöm. Köszönjük szépen, halljuk Valkó Csaba véleményét.
Én úgy gondolom, hogy nagyon izgalmasan indult a dal, egy nagyon izgalmas gitár témával, viszont tényleg lassan művezetővé fogok előlépni, mert megint az építkezésről kell, hogy beszéljek. Ugyanis nem, tehát tényleg nagyon izgi volt, hogy elindult, viszont én úgy érzem, hogy nem jutottunk sehová. Tehát az elejétől kezdve így szuper volt, és akkor egy vonalon mozgott a dal. Alapvetően tényleg egy nagyon tehetséges zeneszerző vagy, és rendkívül jól mozogsz a színpadon. Én ezt éreztem ebben a dalban. Köszönöm. Köszönjük szépen, és végül meghallgatjuk Rakoncai Viktor véleményét is. Hát ugye tudjuk, hogy nagyon sok slágert írtál már, jobbnál jobb nevekkel dolgozol, és pontosan át tudom érezni azt a szituációt, amikor az ember folyamatosan előadókat szolgál ki dalokkal, hogy mekkora elhatározás kell ahhoz, hogy azt mondd, hogy ezt a dalt már pedig te fogod énekelni. Viszont ha már átjössz erre az oldalra, akkor úgy gondolom, hogy jobban hidd el, hogy te vagy az előadója. Köszönöm. Köszönjük szépen, ezek után nézzük a pontokat, elsőként Valkó Csabáé. 7 pont, Rúzsa Magdi, szintén 7 pont, Rákai Filip, 8 pont, Csiszár Jenő, 7 pont, és Rakoncai Viktor, 7 pont. Köszönöm. Az azt jelenti, hogy összesen 36 pontot kaptál. Köszönöm szépen. Gratulálunk, Marci vár már téged a lihegőbe.